könyörögjünk. Urunk, boldogan vallunk téged teremtő és gondviselő Istenünknek. Oltalmazd mindenkor híveidet, újíts meg bennünk kegyelmi adományaidat, és megújult életünket őrizd meg jóságosan, Krisztus, a mi Úrunk által. Amen. Olvasmány Izaiás próféta könyvéből. Így szól az Úr, ti szomjazók, jöjjetek a vizekhez mind, és bár nincs pénzetek, siessetek ide, vegyetek ingyen gabonát, és egyetek. Vegyetek pénz nélkül bor és tejet. Miért költitek a pénzt arra, ami nem kenyér, és a keresetet arra, amivel nem laktok jól? Hallgassatok ide, figyeljetek rám, akkor jó ételt esztek, és kövér falatokban lesz részetek. Fordítsátok ide fületeket, és gyertek ide hozzám, hallgassatok rám, és élni fog lelketek. Örök szövetséget kötök veletek, mert hűséges vagyok a Dávidnak tett ígérethez. Ez az Isten igéje. Szent lecke Szent Pál apostolnak a rómaiakhoz írt leveléből. Testvéreim, kiszakíthat el bennünket Krisztus szeretetétől nyomor vagy szükség, üldözés vagy éhínség, ruhátlanság, életveszély vagy kard? Mi mindezeken diadalmaskodunk azáltal, aki szeret minket. Biztos vagyok ugyanis abban, hogy sem halál, sem élet, sem angyalok, sem fejedelemségek, sem jelenvalók, sem eljövendők, sem hatalmasságok, sem magasság, sem mélység, sem egyéb teremtmény el nem szakíthat bennünket Isten szeretetétől, amely Krisztus Jézusban, a mi Urunkban van. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Alleluja! Nem minden
Az Úr legyen veletek. Evangélium Szent Máté könyvéből. Abban az időben, amikor Jézus tudomást szerzett keresztelő János haláláról, csónakba szállt, és elment onnan egy kies helyre egyedül. De az emberek megtudták, és a városokból gyalogszerrel utána indultak. Amikor kiszállt, már nagy tömeget látott ott. Megesett rajtuk a szíve, és meggyógyította a betegjeiket. Amint beesteledett, tanítványai oda mentek hozzá, és figyelmeztették. Sivár ez a hely, és későre jár már az óra is. Bocsásd el a tömeget, hadd menjenek a falvakba, hogy élelmet szerezzenek maguknak. Jézus azonban ezt mondta nekik, nem kell elmenniük, ti adjatok nekik enni. Ők ezt felelték, nincs másunk, csak 5 kenyerünk és 2 halunk. Mire ő ezt mondta, hozzátok ide. Miután megparancsolta, hogy a tömeget telepítsék le a fűre, fogta az 5 kenyeret és a 2 halat, szemét az égre emelve áldást mondott, aztán megtörte a kenyereket, odaadta a tanítványoknak, a tanítványok pedig az embereknek. Mindannyian ettek, és jól is laktak. Végül 12 kosár lett tele a kenyér maradékokkal, pedig mindegy 5000 férfi evett, nem számítva a nőket és az asszonyokat, valamint a gyermekeket. Ezek az evangélium igéi. Áldom a jövőjét, Jézus, az evangélium tanítása, legyen bűneink bocsánatára. Kedves testvéreim, Szent Máté tanít bennünket az evangéliumában. Csodálatos egyéniség volt, mondhatjuk azt, hogy az írás művésze. Ő volt az az apostol, aki művelt volt, gazdag, mai szóval milliómos, de lélekben szegény, mert tudta, hogy a vagyona zsiványságból tevődött össze, hiszen ő volt a vámosok vezetője. És a zsidó vallásban nem találta meg a föloldozást, de amikor hallott Jézusról, akkor úgy gondolta, ha Jézussal találkozna, és hogyha ő azt mondaná, hogy add el a vagyonodat, oszd szét a szegényeknek, azt is megtenné. És ekkor hívja Jézus, hogy jöjj, kövess engem, és lett a lédiből, a vámosok főnökéből, a gazdag művel férfiúból egy csodálatos apostol. Az eseményeket szinte olyan művészien tudja sűríteni. Hát a mai evangéliumban rengeteg dologról van szó. Mindjárt a legelső, amin úgy el kell nekünk is gondolkodni. Az Úr Jézus megtudja, hogy az ő unoka bátyját, a boldogságos szűzanya első unoka testvérét, keresztelő Szent Jánost, kis Heródes, a gonosz Heródes fia karddal lefejeztette, mert elmarasztalta az uralkodót a hitvány erkölcstelen élete miatt. Ezért meg kellett halni. És az Úr Jézus is
aki Isten ember volt, de emberi szíve az isteni végtelen lelke mellett, és a kettő csodálatos összhangban egyé forva létezett. Hogy néki is el kell menni egy eldugott csöndes helyre, ahol János el kell siratni, meg kell gyászolni, el kell engedni. Ő tudta, hogy János Isten örök országának lakója lesz, hiszen ő mondta, nem született az emberek közül nagyobb senki a földön, mint keresztelő János. De meg kell neki adni, ami emberileg jár, hiszen amikor lefejezték, egyházi szertartásban, mint kivégzett ember, nem részesülhetett. A tanítványok ásták el, és akkor imádkoztak érte a maguk módján. De Jézus szerette, mint rokon, szerette, aki rámutatott, hogy ime az Isten báránya, ime, aki elveszi a világ bűneit. Vagy milyen hitvallás volt János ajkáról, nékem kisebbednem kell, néki pedig növekednie. És mindezeket szerette volna átélni, a szép emlékeket fölidézni, és szinte olyan ünnepélyesen a mennyei atya kegyelmébe ajánlani János. És elszakad Jézus az apostoloktól, hogy csak egyedül legyen, és a galileai tavon beevez, és majd az egyik part felé veszi az irány. Igen ám, de az emberek, akiket korábban tanított, azok nem mentek haza, hiába köszönt el tőlük. Azok figyelték, hogy Jézus merre evez. Na most, ahogy jöttünk ide, ugye kellett egy szakember, aki pontosan tudta az utat, hogy a könnyekes nyárbánál, a vörös fenyőnél, stb. Jobbra, balra kell fordulni, már aki nem tudja, az még holnap is bolyongana, de biztos, hogy nem találna ide. Hát a zsidók is ismerték azt a kis országnak zegzugát. És mikor Jézus úgy gondolta, hogy most itt egyedül leszek, és kiszáll a csónakból, és ahogy megfordul, te jóságos ég, ott van rengeteg ember, még sokkal több, mint akiktől elköszönt, mert jöttek későbbiek is, és hozták magukkal a betegjeiket. Milyen szépen írja Szent Máté, megesett Jézus szíve az embereken, akik látni és hallani akarták, és akik, mint Isten fiát jöttek imádni és kérni is, hogy a beteg hozzátartozóikat gyógyítsa meg. És Jézus eleget tett ennek a kérésnek, és utána szinte minden megváltozott. Minden olyan ünnepélyes lett, olyan bensőséges, olyan kegyelemtől átitatott. Hát hogyne? Most az a beteg, aki vak volt. És mikor Jézus mondta, hogy láss, látta a gyönyörű virágokat, a színeket, látta szeretteinek arcát, hát hogyne örül? Tele volt a szíve hálával, imádattal Jézus iránt, mert tudta, hogy ő az a messiás, akiről a zsidó proféták olyan gyönyörűen jövendöltek. Vagy aki béna volt, aki nem tudott mozogni, akit néha kitettek az útfélre, hogy valamit dobjanak oda, hogy hozzájáruljon a saját föntartásához. És akkor érezte,
hogy erő szállt a kezébe vagy a lábába, hogy most már ő is egészséges, hogy majd tud dolgozni, netán lehet családja, és nem tartozik a család részéről könyör adományokra. Vagy aki süket volt, süket néma, amikor Jézus meggyógyította, micsoda öröm volt a lelkében, hogy hallotta az emberi hangot, és tud beszélni. Hát ő is szinte órákig csak beszélt volna. És Jézus, amikor már a betegek az örömnek, a boldogságnak a maguk módján hangot adtak, és kifejezték köszönetüket, az Úr Jézus elfeledkezett arról, hogy ő fáradt, hogy szeretett volna Jánosról egy kicsit megemlékezni. Megint megesett a szíve a hallgatóságon, mert látta, hogy szomjazzák az igét, amely kell, hogy az ő ajkáról fakadjon, és abból szellemi, lelki élet jöjjön létre a hallgatóság szívében, lelkében. És tanította őket. És ahogy Jézus belemerült a tanításba, ahogy a gondolatokat szinte maga előtt hengerítette, és az emberek oda voltak a lelki boldogságtól, az apostolok a fejükhöz kapnak, de jóságos ég, hát a nap már lemenőben van. Jézus nem tett külön csodát, hogy megállítja a napot, és az óra nem halad előre. És oda mennek Jézushoz, drága mester, hát kérünk. Pedig tudjuk, hogy még sokáig beszélni, de hagyd abba. Hát látod már, szinte kimerültek, de még haza kell menni, éhesek. Van, aki három faluval odévről jött ide, hogy lásson és hallgasson téged. És akkor Jézus mondja, hát ha éhesek, ti adjatok nekik enni. Most az apostolok olyanok voltak, mint a rossz diák, aki nem készült a vizsgára, és amikor a professzor vagy a tanár felelteti, akkor az anyagról fogalma sincs. Még amit netán tudott, azt is elfelejtette. Most ők adjanak ennyi embernek enni? Hát ez nem lehet. Ez kizár dolog. Hát mit képzel Jézus? Hát honnan szereznek be? Még Szent András meg is jegyzi, hogy hát az mibe kerülhetne egy ilyen agapé. És akkor Jézus csodálkozik, hogy ó, ti balgád, ti szerencsétlen gyermekei. Hát nem az előbb láttátok, hogy tudtam csodát tenni, hogy a betegek meggyógyultak. Hát akkor nem tudom jól lakatni azokat, akik hallgatnak engem, akik szeretnek engem. És akkor már Jézus, mint a vezérkari főnök, átveszi a szerepet, leülteti a jelenlevőket a fűre. Máté még ezt is megjegyzi, hogy füves vidék volt. És mikor mindenki leült, elhelyezkedett, akkor Jézus mondta, hogy hát akkor hozzátok ide azt a néhány kis kenyeret, azt a néhány halat. És az apostolok, ezek a drága gyerekek viszik, és még mindig kételkednek, hogy mi lesz most. Hát Jézus megmutatta, hogy egy újabb csoda, a kenyér szaporítás csodája. Megáldotta a kenyeret, megáldotta a halakat, és az apostolok csak osztották, és az emberek valamennyien jól laktak. És tudjuk, hogy a legtöbb ember, most bocsánat, a gyomrán keresztül lehet megfogni.
beszélhetünk szellemi, lelki dolgokról sok embernek, semmire sem megyünk. De ha van egy jó ebéd, egy jó vacsora, akkor mindenki a nyugodt, úgy gondolja, hogy ez a nap szinte karácsony vagy húsvét, mert az ember Isten áldásából bőven részesül, szilárd ételben és italban, nem a vízre gondolva. És akkor már nyugovóra lehet térni, vagy ha el kell menni, mint ezeknek, akkor gyalog már vidáman nekivághattak az útnak. Hogyha ezt az evangéliumot így hallgattuk, most róla elmélkedtünk, akkor föl kell tennünk mindig, hogy a konkrét evangéliumi szakasz mit üzen nékünk a mában élő embereknek. Hát rengeteget. Most ez röviden, akkor még egy órát kellene gondolatokat fejteni. A legelső Jézus megmutatta, hogy hogyan kell a beteg, a szenvedő emberrel bánni. Egy szenvedő embernek más a pszichéje, kiszolgáltatott, mert a szenvedésnek millió válfoka van. Lehet a legegyszerűbbtől a legsúlyosabb is. És néha egy párna megigazítás, egy pohár víz, egy pizsama kimosása, az a betegnek szinte mennyei ajándék. És ha tudunk vele kommunikálni, netán kis csekéséggel megajándékozni, látogatni, akkor az irgalmasság testi cselekedeteit magas szinten műveltük. Mert aki mag egészséges, ne gondolja, hogy esetleg holnap is az lesz. A Jóisten a betegséggel előbb-utóbb mindenkit meglátogat. És ha valaki csak azt várja, hogy ő neki segítsenek, az nagyon rossz úton jár. Az embernek segíteni kell a másikon, hogyha rászorul, akkor a Jóistentől és embertársaitól a befektetett szeretetet, látogatást, egyéb dolgokat visszakapja. A másik a gyász. Szinte minden családban van, aki már nem lehet közöttünk. Ez lehet édesanya, édesapa, házastárs, férj vagy feleség, vagy még kimondani is borzasztó, netán gyermek. Most akik meghaltak, először el kell őket engednünk, elsiratnunk magunkba őszintén a hála és a szeretet jegyében, imádkozni értük, szentmisét mondatni, sírjukat gondozni, és ami szép volt az életükben, arra mindig örömmel és boldogan emlékezni. És ha majd az a hozzátartozó, aki már nincs közöttünk, és ha majd a mennyei haza lakója lesz, akkor biztos, hogy közben jár azokért, akik érte imádkoztak, és akiket itt a földön nagyon szeretett. Mint minden téren, ebben is Jézus Krisztus számunkra a legfőbb példakép. Akkor nagyon fontos az is, ami Jézusnak nem sikerült, hogy néha vonuljunk félre, kicsit törődjünk a lelkünkkel. Sajnos nem vagyunk olyan gazdagok, mint mondjuk Amerikában, Ausztriában élők, hogy a plébános azt mondja híveinek, testvérek,
még hol nem voltunk. És akkor az egyik hívő mondja, hogy még nem voltunk Jeruzsálemben. Nem voltunk, hát akkor az idén elmegyünk. És kapásból összejön, ez szinte egy repülőgépre való. Mi szegény ország vagyunk. Nem mindenkinek adatik meg, hogy az Adriára, Görögországra, vagy netán a Balatonra elmenjen, és ott egy hetet, vagy két hetet eltöltsön. A szegénység az embert kell, hogy belsőleg megmozgassa. Ha erre nincs lehetőség, akkor próbáljunk magunknak teremteni, hogy a családban egy kicsit elvonulunk a szobánkba, vagy netán elmegyünk meglátogatni a másik faluban, vagy arrébb lakó testvért, rokont, komát, stb. Hogy a magunk módján, mert ebből a taposó malomból néha ki kell szállni. Az embernek kell törődnie szellemiségével, testével és lelkével egyaránt. Mert ha nem, akkor az ember szinte beszürkül, depressziós lesz, és szinte minden betegség, minden nyomorúság úgy rátapad. Tehát segíts magadon, az Isten is megsegít. Jézusnak sem volt módja, hogy elmenjen a tengerpartra, és ott előkelő villát kivegyen, mint ahogy megtette a római császár és az ő rokonsága, hogy Rómából eljöttek Cezáreába nyaralni, üdülni. Jézusnak az is már jelentett egy kikapcsolódást, ha néha egy-két órára magára marad, és a szellemisége, a fölfrissült és a mennyei atyával egy olyan bensőséges kapcsolatba kerül. A következő, amit Jézus elvár, hogy tegyük meg, ha találkozunk olyannal, aki rászorul a mi segítségünkre, a mi támogatásunkra, akkor ezt az alkalmat ragadjuk meg. Legyünk jó lelkűek, ami telik tőlünk, abban segítsük őket, és soha ne várjuk azt, hogyha valakinek adtunk, hogy tőle várjuk vissza. Azért van nékünk mennyei atyán. Ő pontosan tudja, hogy mi mit tettünk, és azért tőle milyen jutalomban lesz részünk. Az ember az lehet feledékeny, szükmarkú, sokat adtunk, keveset kapunk, akkor az ember már morgolódik, ideges, és amit adott, annak már az ízét el is vette a bosszúsága. De ha nagylelkűen állunk az adakozáshoz, és Istentől várjuk az elismerést, akkor ez lesz számunkra a legjobb lelki befektetés. És komolyan kell vennünk azt, hogy amint az emberek akarták látni és hallani Jézus, hát legyünk mi is ilyenek. Legyen a szívünkben vágy, hogy Jézus nekünk megváltunk, üdvözítünk, messiásunk, királyunk, főpapunk. De mondta, ha a lelkünkben ő lakik, akkor barátai és testvérei is vagyunk. Vágyódjunk Jézussal való találkozásra. Hogyan lehet vele találkozni? Hát ha imádkozunk, akkor őt szólítjuk meg. Ha az imakönyvből vesszük a szép imádságokat, akkor már a vonal túlsó végén ő van. És ha a Szentírás csak úgy fölütjük,
a Szentírás minden lapján ott van az Isten, hiszen a könyv, a Biblia az ő legdrágább, legkedvesebb levele, üzenete a távol levő gyermekeihez. Tehát a Biblia kapcsán is egy bensőséges Istennel való kapcsolat jött létre. Vagy ha egy testvérünknek úgy szeretettel az arcára tekintünk, a szemébe nézünk, akkor gondoljunk arra, hogy Jézust látjuk. Ez nem mese, ez nem egy beképzelés. Hát a mennyei atya előre tudta, hogy mi történik az emberiséggel. Ő tudta, hogy az Isten fia meg fog testesülni, és az ő képmására teremtett minket. Így tehát minden embertársunk Jézus képmását hordozza. És legyen bennünk vágy, hogy az a Jézus, aki kenyeret tudott adni, mint Isten fia csodával, hogy abból a rengeteg ember jól lakjon, ő képes arra, hogy amit tett az utolsó vacsorán, hogy átváltoztatta a kenyeret az ő szent testévé, ezt elvárja, hogy a papjai bárhol misézzenek, Nagybajonban, Baján, a belvárosi plébánia templomban, vagy itt Fehértón, mindenütt a szentmisén megjelenik Krisztus, mert átlényegül az ostya és a bor az ő szent testévé és vérévé. Amikor tehát vágyakozunk, hogy találkozzunk vele a legbensőségesebb módon, hogy a szívünkbe, lelkünkbe vesszük, mint örök élet kenyerét, akkor az ember elindul a tökéletesedési folyamaton. Ha egy beteg, akit megoperáltak, és nagyon gyenge állapotban van, de ott a reménycsillag, hogy fölépül, és ha jól táplálkozik, ha gondját viselik, akkor napról napra erősebb, s ő maga is érzi, és lassan már vágyakozik kimenni a szabadba, sőt, ha szorgalmas ember volt, valami munkát is végezze. Hát aki Jézussal gyakran találkozik a szentáldozásban, akkor az krisztusi emberré lesz, mert az a szent kenyér, Jézus valóságos jelenléte az embernek alakítja a lelkét, hogy tudjon hozzá hasonlítani, és a szent kenyér az legyen az örök élet záloga az ember számára. Hát ezeket a gondolatokat szerettem volna a mai evangélium kapcsán elmondani, és most valamennyien kérjük Jézus, hogy amit ő tett, az mozgasson meg bennünket belsőleg. Akarjunk még jobb kapcsolatba kerülni vele. Tudjuk őt alázattal imádni és kérni, Uram, segíts meg, hogy az életünk tartalmas, boldog és szép legyen, hogy képesekké váljunk Isten országát építeni, és így legyünk hazánknak és egyházunknak hűséges gyermekei. Amen.